Ady Endre, ima Baál istenhez. Ó, Baál nagyúr, ez az irgalom óra. Mi itt a gályán most hozzád kiáltunk. Nézz hát reánk két kárhozóra. Nem ér ám, hisz én mi vagyok. Féreg. Pártütő Isten összetépett lélek, elesett titán. De itt van a párom. Kegyetlen nagy Baál, jóságodat várom. Bús asszony ember, de lelke nap üszke, szomorú szemű, de nagy szomjú, büszke, Didó királynő, csókolva is vádló, haj beteg csókú, de mindenre váró, bíborra termett egyetlen egy némber. Ó, Baál, állj mellénk lelked kegyelmével. Minden pénzeknek trónján valahol fordíts felénk fényes, kegyetlen arcod. Én harcolnék. Megharcolnám a harcot, tudok alázva élni lélekáron, de nézz rá, királynő az én párom. Sejem bánkost áztathat csak a könnye, sejem zászlót lengethet csak a gályánk. Ó, önts ránk aranykönnyed folyását! Ó, önts ránk véres aranyakatja! Ó, nézz ránk a két legkoldusabbra! Ha ide néznél, vadarany szíved összeszorulna. Könnyed eredne, s úszó sötét gályánk szőnyegére, ó, hullna az arany, hullna egyre.